Mondta lengyel is, hogy ebben az időben 30 és 80 az nagyon jó. Hű, hogy megy a Niki? Hol az van? Hol az a? Esély. Ott van hátul. És a következő futam. Hát azért mondom, esélyt az azt mondja. Csak elindult valami. Jön már, hogy van. Jön már, ott ez. Kettő. Hát Gyere, Niki. ilyen idő van. Ilyen idő van. Ezt azért mondom, hogy Ilyen idő van. sajnálja a század. Hát de most mit sajnálom? Nem tudok mondani arra, amikor